Jó lesz ez nekünk? Sziasztok! Üdv a kockalóron! Már nagyon ki akartam próbálni legalább egy Smart Play készletet, mert technológiai szempontból érdekesnek találom. Nemrég pedig volt lehetőségem beszerezni egy párat az első adag Star Wars Smart Play készletből. Ez itt Darth Vader tájvadásza, ez pedig Luke Skywalker vörös-ötös X-szárnyúja. Úgy döntöttem, hogy a kettő közül az X-szárnyút mutatom be, mert ebben van a több okos csempe és okos figura, ezáltal több funkció, amit meg tudok nektek mutatni. Ez a 75423-as számú készlet összesen 581 elemből áll, kapunk benne egy Smart Bricket, azaz okos kockát töltővel együtt, 5 okos csempét, 2 okos figurát, illetve 3 hagyományos figurát, amiből R2-D2 igazából új, de róla külön is lesz majd szó. Ebben a videóban a Smart Play-re fogok koncentrálni, így a készlet témájának történeti háttere most háttérbe szorul. Viszont írjátok meg kommentben, ha szeretnétek látni Darth Vader tájvadászát is, vagy akár a két készletet együtt. Lássuk hát, hogy mivel van dolgunk. A dobozt kinyitva rögtön a Smart Brick fogad minket egy sárga kartonbetétben. A Lego egyértelműen azt akarja, hogy ezt vegyük észre először. A sárga vezeték nélküli Smart Brick töltőpad egy külön fehér dobozban érkezik, és egy 1 méteres szintén sárga USB-A-ból USB-C kábelt is kapunk hozzá. Ez utóbbi az egyetlen műanyag zacskóban lapul, az X-Wing legnagyobb törzselemével és 2 rugalmas csőelemmel együtt. Töltőfej viszont nincs a dobozban, ezt nekünk kell megoldani, egy sima USB-A-s fali töltő vagy egy számítógép is megteszi. Egy fontos részlet, a töltő működik más USB-C kábellel is, viszont más szabványos vezeték nélküli töltővel nem fogjuk tudni tölteni a Smart Brickeket, ugyanis a Lego valamiért egy egyedi töltési megoldást alkalmaz. A doboz többi része már ismerősebb terep. 8 papírzacskót kapunk, plusz az említett egy darab műanyag zacskót. Az építési útmutatókat pedig egy papírborítékban találjuk. Útmutatókat, mivel a készletben 4 párhuzamos építés van. Maga az X-Wing, egy 2 részből álló szállítójármű, egy irányítóközpont és egy birodalmi lövegtorony. Akár 4-en is építhetitek egyszerre, mindegyik modellhez saját füzet és saját zacskók tartoznak. A készletben, ahogy már láthattátok, 5 okos csempét kapunk, úgyhogy építsük is meg a külön-külön modelleket és nézzük meg, hogy hogyan okosodnak fel ezekkel a csempékkel. Az X-Wing építése egyszerű, látszik rajta a 6 pluszos besorolás. Meglepetések nincsenek nagyon benne, de összességében amúgy unalmasnak sem mondanám. Az egész hajó arányai viszont furák, de a legszembetűnőbb mégiscsak a pilótafülke. Nem a szokásos X-Wing jellegű pilótafülkét kapjuk, ennek pedig itt van az oka. Valahova a Smart Bricknek is el kell férnie. Ez az ára a funkcióknak, a forma pontosságából áldoztak be. A nyomtatott kabintetőelem egyébként szép, de az összkép így nem annyira áll össze igazi X-Wing kabinnel. Egy minifigura egyébként éppen belefér, de a háta fedetlen marad. A Smart Bricket a helyére illesztve fel- és leszállási hangokat, mozgatásra pedig hajtómű hangokat kapunk. Ezeknek mondjuk nincs túl sok köze a filmekben hallható hangokhoz. A lövés megoldása viszont egész ötletes. A szárnyak között a törzsben egy gombbal működtethető rugós mechanizmust építünk meg, ez mozgatja a Smart Bricket előre-hátra a törzsben, így az 2 piros elem közé csúszik be, ezt a piros színt ismeri fel a színérzékelőjével, amire lövés hangokat ad ki. A színek egyébként az egész készletben így működnek, a piros a lövést, a zöld a javítást, a kék pedig az üzemanyagtöltést jelenti. Itt megjegyezném, hogy ha egy okos csempe aktiválja a színérzékelőt, akkor az egy igen zavaró, folyamatos LED villogással jár. És még egy részlet. Ha Luke a pilótafülkében ül, és berakjuk a Smart Bricket, pár másodperc Star Wars zene is megszólal. Remélem, hogy ezért nem lesz letiltva a videó. A szállítójármű 2 tagból áll, és kerekeken gurul. A történet szerint ezek ugye lebegő járművek lennének, amit itt a szinte láthatatlan kerekekkel szerintem jól oldottak meg a tervezők. Kapott egy üzemanyagtöltő részletet, és a javító effekteket aktiváló zöld kalapács is erre kerül. A csempéjére helyezve a Smart Bricket mozgatásra hajtómű vagy repulzor hangokat ad ki. Illetve itt kapjuk meg ezt a kék töltőállomás részt is, aminek a végén van egy kék színű 1x1-es elem, amit hogyha oda érintünk, vagy oda közelítünk a színérzékelőhöz, akkor ilyen üzemanyag töltő hangot tudunk belőle kicsikarni, ez egyébként az X-szárnyúval is működik.
Illetve ugye itt van ez a zöld kalapács, amivel javítás hangokat tudunk kicsikarni belőle. Az irányító központ nem túl izgalmas, az egyetlen funkciója az, hogy az alapján forgatható. A forgatás racsnis, aminek a kattanásait a SmartBrick egyébként könnyen érzékeli, bár egyébként is elég érzékeny a mozgatásra. SmartBrickkel forgatás közben radar hangok szólalnak meg. A birodalmi lövegtoronynak két okos funkciója van, a racsnis forgatásra itt is van reakció, itt a forgatás mechanikai hangok szólalnak majd meg, illetve van egy lövés funkció is. Egy gumis mechanizmus mozgat két piros lapátot a SmartBrick köré, és ettől szólalnak meg az ágyú vagy lövés hangok. Összességében az X-Wing kinézete megosztó, szerintem az arányai lehettek volna kicsit pontosabbak, de alapvetően felismerhető a hajó nyilván. Kár, hogy a pilótafülke alakját beáldozták a SmartBrick miatt, de hát ugye erről szól az egész készlet. A melléképítések közül az ágyú és a szállítójármű egész jól ki lettek találva, az irányítóközpontot viszont annyira nem tudom hova tenni. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy milyen technológiákat rejt a SmartBrick, azaz az okos kocka ebben az egészen kicsi 2x4 bütyök méretű csomagban. Itt álljunk is meg egy pillanatra. Szerkesztés közben rájöttem, hogy ez a rész egy kicsit túl tech-blablásra sikerült, úgyhogy ha nem szeretnétek ilyesmit hallani egy legós videóban, akkor menjetek át odalent a következő fejezetre. És most folytatódjon a videó. Az első a beépített akkumulátor, ez nem cserélhető, bontás nélkül nem lehet hozzáférni, ami biztonsági szempontból persze egy helyes tervezői döntés. A Lego szerint évekig működik majd, de ez egyelőre csak egy ígéret, majd idővel kiderül. Ez a része a dolognak engem környezettudatosság szempontjából kicsit zavar, ugyanis egyszer majd ebből az egészből elektronikai hulladék lesz, pláne ha az aksik elkezdenek majd idővel megförmedni. Aztán ott az NFC, ezzel olvassa le a SmartBrick az okos csempéket és az okos minifigurákat. Ez egyébként hasonló ahhoz, ahogy a bankkártyákban vagy a telefonjaitokban az érintéses fizetés működik, így például egy NFC-képes telefonnal és egy megfelelő alkalmazással le is tudjátok olvasni őket. Ezt meg is tudom nektek mutatni. Itt van a kezemben R2-D2 okos csempéje, és ezt összeérintve a telefonommal már rögtön láthatjátok is, hogy leolvasta, és megjelenít néhány adatot belőle. Ugyanezt megtehetjük az okos figurákkal is, pontosan ugyanígy le lehet őket olvasni külön. Van a SmartBrickben gyorsulásmérő és talán giroszkóp is, amivel érzékeli, ha mozgatjuk vagy forgatjuk a térben. A beépített hangszórójával adja ki a hangeffekteket, nyilván egy viszonylag kicsi műanyag burkolatba zárt hangszóróról van szó, nagyon jó hangminőséget, ezért nem is kell várni tőle. Viszont cserébe jó hangos tud lenni. LED-ekből is jutott bele elég, a hangeffektek mellett ez a másik leginkább észrevehető dolog, amit csinálni tud. Ezek villognak válaszul szinte mindenre, és őszintén szólva idővel ez kicsit idegesítő is tud lenni. Van benne mikrofon is, bár erre az első okos Star Wars készletekben nem épül semmilyen funkció, legalábbis én nem találtam meg, hogy épülne. Talán későbbi készletek használják majd ki a BrickNet-tel együtt. A fényérzékelő vagy színérzékelő 3 színt ismer fel, pirosat, zöldet és kéket, erre épül a SmartPlay interaktív funkcióinak jó része, és végül a BrickNet egy Bluetooth alapú hálózati megoldás, amivel elvileg több SmartBrick tud egymással beszélgetni közvetlenül, telefon és mindenféle alkalmazás nélkül. Ejtsünk pár szót a használhatóságról. A SmartBrick 2-2,5 óra alatt tölt fel teljesen, és egy töltéssel nagyjából 45 perc folyamatos játék jön ki belőle. 3 perc tétlenség után elalszik, ezután 3-szori rázással lehet visszaébreszteni. 13 óra nem használat után pedig mély alvásba kerül, ahonnan csak töltőpadra helyezve ébred fel. A dobozban is ebben az állapotban kapjuk, így kibontás után mindenképp töltőre kell tenni, hogy használni tudjuk. Nézzük hát, hogy hogyan néz ki egy interakció a SmartPlay elemei között. Itt láthatjátok, ahogy a SmartBrick ténylegesen közelítésre leolvas egy okos csempét, és erre droidos prünttyögést ad ki és villog. Itt jön számomra a legérdekesebb rész, a hangokat és fényeffekteket nem a SmartBrickbe égették bele, hanem a csempék és figurák hordozzák az utasításokat, hogy mit csináljon. Így nagy eséllyel a későbbi készletekhez nem kell majd feltétlenül frissítgetni a SmartBrickeket. Ha pedig mégis magának a SmartBricknek kellene valaha frissítés, arra ott a Lego Smart Assist alkalmazás Androidra és iOS-re. Ezt is kipróbáltam, hogy meg tudjam mutatni nektek. Csatlakozni csak akkor lehet a SmartBrickekhez, amikor töltőn vannak,
Az app mutatja a firmware verziót, az akku állapotát, a kapcsolat állapotát és azt is, ha van elérhető frissítés. Illetve még a hangeffektek hangerejét is lehet állítani, de teljesen lenémítani nem lehet. Térjünk át a figurákra és a csempékre. Egy okos csempe belülről egy sima NFC címke, műanyagba zárt antenna és chip, akku nélkül, szóval nincs benne semmi aktív elektronika. Ahogy a SmartBrick bemutatásánál már láthattátok, ezek telefonnal is leolvashatók. A Luke és Leia okos minifigurák viszont nem szokványos figurák. A lábuk és a törzsük nem szedhető szét, a törzsben ugyanis ott lapul az NFC chip és az antenna, szintén műanyagba zárva. A hátukon SmartPlay jelölés van, az oldalukon pedig elektronikai szabványjelzések vannak. Ugyanezek egyébként az okos csempék hátoldalára is rá vannak nyomtatva, csak a figurákon nagyon feltűnő helyre kerültek. Na és a hangok. Luke és Leia hangja valahogy nem így rémlik a filmekből, de még az első Lego Star Wars játékokból sem. Vörös kettes készelétben. De ha úgy tekintünk a SmartBrickre, mint egy nagyon korlátozott pici számítógépre, ami ráadásul helyben szintetizálja a kiadandó hangokat, akkor talán elnézhető ez, viszont a Star Wars-os környezetben, ahol pontosan ismerjük az eredeti hangeffekteket és hangokat, elég fura ez a helyzet. Az új R2-D2 teste vegyesen jó és érdekes, a feje forgatható, aminek szerintem az első Astromech minifigura óta így kéne lennie, nagy piros pont. A háta viszont ki van egyenesítve egy 2x2-es csatlakozó felülettel, ide kerül az 5. okos csempe, ami furává teszi a figurát. Az egész összeállítás azért is érdekes, mert a készletben csak egy darab SmartBricket kapunk, miközben 4 hely van neki kialakítva. Így ezzel az egy készlettel, ha csak többet nem veszünk persze, egyszerre csak kevés funkciót tudunk aktiválni. Ez nyilván nem véletlen, hanem a LEGO tudatos üzleti döntése, de attól még jó, ha tudjátok, hogy mire számítsatok. Na de akkor, jó ez nekünk? Alapvetően először szkeptikus voltam a SmartPlay létjogosultságát illetően, amikor bejelentették, és most, hogy kipróbáltam, még mindig az vagyok. A SmartBrick jó pofa, villog, prüntjög, egy gyerek figyelmét simán megfoghatja egy kis ideig. De amit az első Star Wars készletek ténylegesen kezdenek vele, az szerintem kevés. Főleg ahhoz képest, amennyivel többe kerülnek emiatt, mint a hasonló elemszámú készletek. Megkérdőjelezhető döntés, hogy a LEGO pont Star Wars készletekkel vezette be a SmartPlay-t. Ebben a témában ugyanis sokan fejből ismerik a hangokat és formákat. Egy City-s kezdéssel például motorhang, meg szirénahang, meg ilyesmi simán működne, és a motyogó minifigurák se tűnnének fel ennyire senkinek. Illetve ha villogásra nem is, de a hangok kiadására már egész fiatal korunktól kezdve van beépített megoldásunk, így nem teljesen érzem szükségét annak, hogy ezt elektronikával helyettesítsük egy amúgy is kreativitásra építő játéknál, mint a LEGO. Talán a 2026. augusztus 1-én érkező Pokémon készletekkel jobb lesz majd a helyzet. Ha pedig mindezek után kipróbálnátok, Magyarországon a SmartPlay készletek egyelőre nem érhetőek el hivatalosan. Ha érdekel, a német LEGO oldalán például 90 euróért elérhető ez a készlet, illetve máshol, hogyha egy kicsit spórolni akartok, már el is indultak a leárazások, úgyhogy érdemes szétnézni más online piactereken. Nektek mi a véleményetek erről az egész SmartPlay rendszerről? Esetleg már beszereztétek valamelyik készletet? Beszélgessünk a kommentekben, illetve nyomj egy lájkot, ha tetszett a videó, és iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következő videóban, sziasztok!